Nem, köszönöm, meg teljesen jól vagyok. Jó estét kívánok! Ma estére Babarczy Esztert hívtam meg, akivel a saját bipoláris depressziójáról, a traumákkal átitatott családi örökségéről, öngyilkossági kísérleteiről és a mindezekből adódó élethelyzetekről, életkilátásokról fogok beszélgetni. De előtte 5 másodpercre szót kér szokás szerint támogatónk. Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a Kapszulás Dao Egbert Somnia kávé. Tehát Babarczy Esztert köszöntöm itt a podcastban. Hogy van, Eszter? Régen nem találkoztunk. Köszönöm szépen, jól. Ma különösen jó hírek értek. Megkaptam a hallgatói véleményezéseket az óráimról, és azok nagyon feldobtak. Tényleg? Csupa jeles? Mert osztályozzák ugye a tanárokat osztályoznak is, meg szóban is minősítenek, úgyhogy nagyon pozitív visszajelzéseket kaptam. Hány éve tanít a felsőoktatásban? Hát lassan, most már több mint 15. Itt az a szokás, hogy a vendéget röviden életrajz alapján bemutatjuk, egyfajta ilyen viszonyítási pontként, hogy aztán a beszélgetésben a nézőink is lehetőség szerint értsék, hogy mihez kötődően mondja azt, amit mond. Na hát akkor Babarczy Eszter. 1960-ban született Budapesten, szerkesztő, kritikus, publicista, esszéista, műfordító, eszme- és művészettörténész, egyetemi oktató és kutató. Szülei Babarczy László, Kossuth-díjas színházi rendező, és Vajda Ágnes szociológus. Egy 28 éves fiúgyerek édesanyja. 1985-88 között az Eötvös Loránd Tudományegyetem magyar és művészettörténet szakos hallgatója volt, majd az ELTÉN filozófiatörténetet, később politika elméletet is tanult. 1989 óta publikál esszéket, tanulmányokat, interjúkat, 95 óta a Magyar Írószövetség, megalakulása óta pedig a Szépírók Társaságának is a tagja. 1999-ben a New York Egyetem modern európai történelem szakán szerzett mesterdiplomát. 99 és 2001 között a budapesti Corvinus Egyetem óraadó tanára volt, majd 6 éven át a budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem média oktató és kutató központjának munkatársa, 2005 óta a Mohli Nagy Művészeti Egyetem docense. 2000 óta a Búra sorstársi segítő honlap alapítója és üzemeltetője. 2020-ban jelent meg első könyve, A mérgezett nő, amiért egyszerre Margó különdíjat és Déri díjat is kapott. Stimmel minden adat? Igen. Az ön életének középpontjában, hogy a felkonfban vagy a bekonferálásban is mondtam, akárhogy is nézzük, ugye a depresszió áll. Miért és hogyan jutott el a depresszióig, illetve annak felismeréséig? Hosszú történet ez, tehát nekem már gyerekkoromban voltak problémáim, sőt az édesanyámnak is voltak problémái, tehát ez egy több generációs történet, és az, amikor én összeraktam, hogy itt van valami terheltség a családban, ami öröklődik, és amivel kezdeni kellene valamit, mielőtt én is továbbadom a saját gyerekemnek, az akkor volt, amikor a fiam megszületett, és még egészen kicsi volt. Tehát én akkor kaptam meg a diagnózisomat, nem kényszerített erre senki egyébként engem, bár szoktak beszélni szenvedésnyomásról, ami elviszi az embert végül az orvoshoz, de az én esetemben kifejezetten a gyerekemmel kapcsolatos aggodalom volt az, ami elvitt. Ugye sok helyet nyilatkozta, és most is mondta, hogy betegsége, a depresszió a család anyai ágán vagy női ágán örökölt hajlam. Tehát édesanyja is depressziós volt, sőt már a nagymamája is? Így van. Ezt utóbb hogyan vagy miből látta be? Nagymamámnak nagyon furcsa történetei vannak. Egy ilyen hideg, érzelmileg nehezen megnyilvánuló nő volt, ami persze összefüggésbe hozható azzal is, hogy a holokausztot túlélte, amitől az ember nem lesz nagyon vidám felnőtt korában. Vannak kivételek, de sokakra hatott így. Én gyerekkoromban nem egészen tudtam hova tenni a melegség hiányát, de ez a családi melegség hiánya. A családi melegség hiányát, főleg a nagyanyám részéről, de utólag úgy látom, hogy ő alapvetően elfordult, feladta a világgal kapcsolatos elvárásait. Ő művész volt egyébként, iparművész, és nagyon komoly, progresszív művészeti közegekben mozgott a háború előtt, József Attila környékén, és feladta ezt az egészet, amikor őt férjhez adták, és onnantól kezdve egy kicsit olyan durcásan nézett a világra. Tehát én azt gondolom, hogy még a holokauszt megelőzően volt egy olyan döntése,
amivel feladta az igényét az önálló élet kiépítésére, és én ebből vezettem le az ő depresszióját. De azért adta föl az igényét az önálló élet kiépítésére, mert nem volt elismert, vagy nem volt sikeres művész? Nem volt nagyon sikeres művész, de voltak munkái. De mi adta akkor ezt a helyzetet? Miből adódott az, hogy feladta? Egyszerűen a szülei rászóltak, hogy most már Magda elég a hülyéskedésből, most már férjhez kell menni. Egy ilyen felső középosztálybeli, viszonylag jómódú, legalábbis a világválságig jómódú család volt, és úgy döntöttek, hogy a lánynak ez a baloldali művész közegekben való kalandozása, ez nem tartható fenn hosszú távon, és akkor ő egyszerűen behódolt ennek. Az önök szűk értelemben vett családját, tehát a szüleit és önt, illetve a hugát hogyan kell elképzelni? Milyen fajta családi légkör volt ez? Valahol azt olvastam, ezt többször is említette, hogy ifjú korában az eminens iskolai teljesítményeit otthon természetesnek tartották, dicséretet, bíztatást, elismerést jószerivel sohasem kapott. Érzelmileg túlfűtött volt szüleim kapcsolata, nagyon konfliktusos is volt, egészen durva elemekkel tarkítva. Inkább azt mondanám, hogy annyira az elit és a művészeti elit és a tudományos elit részének tekintették ők magukat, hogy minden, ami kevesebb volt, mint a tiszta, ragyogó zsenialitás, a számukra nem ütötte meg a mércét. És ezt a mércét már egy gyerekkel szemben is alkalmazták? És ezt a mércét már egy gyerekkel szemben is alkalmazták, így van. Nagyon lelkes szülők voltak, csak anyám elfáradt a depresszióba, meg elfáradt abba, hogy apám a saját művészeti karrierjét követte. És ugye neves színházi rendező volt. Neves színházi rendező volt, ugye gyakran dolgozott vidéken, keveset volt otthon. Gondolkodott-e már azon, hogy amit meg kellett élni egy gyerekként, egy másik, egy elfogadóbb családban, esetleg elkerülhető lett volna, vagy egy predesztinációt lát abban, tehát egy ilyen eleve elrendelést, hogy ön ebbe a családba születik, és mindazokat a terheket egyszerűen magával kell cipelnie, amit genetikailag hoz magával? Bár tudnám a választ erre a kérdésre. Tehát azt gondolom, hogy ez az élet egyik nagy kérdéseinek az egyike, hogy hozzuk-e magunkkal a sorsunkat, vagy pedig a korai években meg lehetne kerülni, és ki lehetne bújni azok alól a katasztrofális, terhelt, traumás megküzdési módok alól, amik jellemeznek egy családot. Én azt gondolom, hogy hozunk magunkkal valamit, tehát vannak ezeknek genetikai alapjai, de az, hogy az ember hogyan tudja feldolgozni. Tehát például részemről nem fogadták el a gyengeséget, tehát az nyafogásnak minősült, akármi. Hogyha gyerekként valamiért, vagy valamit szóvá tett, valamiért rossz kedve volt? Így van, tehát hogy abszolút nem volt a gyengeség elfogadható. És azt gondolom, hogy egy olyan családban, ahol a gyengeség nem elfogadható, nem ritka az ilyen család egyébként, nem akarom azt mondani, hogy a miénk volt az egyetlen, ott sokkal nehezebb nem csak segítséget kérni, ami egyenesen lehetetlen, hanem megtalálni azokat a technikákat, amivel az ember túlkerül a saját nehézségein. Tehát, hogy már gyerekként sem lehetett önnek soha gyengének mutatkozni, Így röviden van. az ennyit jelent. Azt nyilatkozta az egyik önnel készült korábbi interjúban, hogy elsőszülöttként tulajdonképpen apja fiaként nevelték, és nagyon sokáig nem tudott önmagára aféle teljes nőként tekinteni. Ez konkrétan mit jelent? Ugye ez egy vegyes házasság volt, és a nagymamák felosztották a gyerekeket a két család között. Voltak a babarci gyerekek, meg voltak a vajda gyerekek, mármint a húgom meg én. És én babarci gyerek voltam, engem az apai nagyanyám tekintett első számú unokájának, és apámmal azonosítottak. És anyám is apámmal azonosított. Tehát apámnak az összes gonosz tette, most egy kicsit idézőjelbe, egy kicsit idézőjel nélkül, az valamilyen módon rám is hárult, és az volt a családon belül az elképzelés, hogy apámmal csak én tudok beszélni, ami mondjuk egy 12 éves gyereknek elég megterhelő. Hogyha bármi konfliktus volt, akkor önt kérték meg a követi tevékenységre, tehát önnek kellett közvetíteni? Igen.
Egyébként a két család, tehát az apa és az anyai család egymással milyen viszonyban volt? Nagyon megdöbbentő, mert a nagyszülők, a nagymamák, azok barátnők voltak, még mielőtt összeházasodtak volna a szüleim, de amikor összeházasodtak a szüleim, ezt rossz néven vették. Tehát valamiért, akár azért, mert ugye az egyik ág zsidó volt, a másik ág meg nem, hanem ilyen kis fantáziákat dédelgetett egy nemesi származással kapcsolatban. Ez volt tehát az apai ág? Ez volt az apai ág, így van. És volt a zsidó ág, akiknek pedig nyilván a háború alatti, előtti, közvetlenül utáni zsidó fájdalmak, azok erősen beépültek az identitásukba, már nem beszéltek róla. Én mindig tudtam, hogy zsidó vagyok anyám felől, de nem sokat beszéltek a háború alatti dolgokról. És nekem az a benyomásom, hogy apámnak a tágabb családja, nem a nagyanyám, de a tágabb család egy kicsit antiszemita volt, mint nagyon sokan Magyarországon. És ez az antiszemitizmus egyfajta éket vert, amikor létrejött a házasság, ez az antiszemitizmus egyfajta éket vert a két család közé, úgyhogy állandóan volt egy feszültség és egy versengés. De zsidóztak is a családon belül? Hát nyíltan, vagy az én fülem hallatára azért nem zsidóztak, apám szerint zsidóztak, igen. Hadd kérdezek egy másik vonalat, erről nem nagyon olvastam, de felmerült a kérdés bennem, hogy így ismerkedtem az ön előtörténetével, hogy fiatal lányként a depressziója kialakulásába mennyire játszott bele a viszonya a másik nemmel, tehát a fiúkkal való kapcsolata? Szerintem teljesen normális kislány voltam, kicsit visszahúzódó, de nem voltam sem különösebben érdeklődő a fiúkkal kapcsolatban, de nem is voltak nagyon nagy kudarcélményeim, sőt népszerű voltam a fiúk körében. Többnyire ön választott, vagy önt választották? Ugye hát hogy néz ki az általános iskolában? Névtelen leveleket, vagy akár aláírt leveleket kap a lány, hogy nagyon tetszel, találkozzunk óra után, meg ilyen hülyeségekben. Szép kislány volt? Szép kislány voltam, így van. Szép kislány voltam, igen. Ezen a vonalon tehát nem volt semmiféle olyan törés, ami tovább gyarapíthatta volna az akkor már, hogy mondjam, kipattanó vagy bimbódzó depresszióját? Nem, alapvetően azt gondolom, hogy a családi hátterem ennek a gyökere. Még mindig ezen a vonalon haladva azonban, amikor társat választott, inkább ilyen apapótló szellemi társat, vagy egy megfelelő fizikumot, és egzisztenciális biztonságot, netán kifejezetten a leendő gyereke apját kereste a megfelelő társban, a férfiban? Ez változó volt, tehát a hosszabb kapcsolataim közül az egyik esetben menekültem, tehát az első fiúval, aki elfogadott és elfogadta a depressziós hajlandóságomat is. Ez már akkor jelentkezett egyébként? Tehát ennek már akkor megnyilvánulásai voltak? Gyerekkoromtól voltak megnyilvánulásai, abszolút. Gyerekkorában például mi? Hát nagyon féltem a többiektől, és nagyon nem szerettem iskolába járni, bár nagyon jó tanuló voltam egyébként, úgyhogy gyakran otthon maradtam, betegséget tettem, és benn maradtam az ágyamban, és arról ábrándoztam, hogy hogyan halhatnék meg úgy, hogy közben az emberiség valamilyen pozitív eredményre jut vele. Például az volt a fő álmodozási tárgyam, hogy kikísérleteznek rajtam mondjuk a rákgyógyszerét, vagy valamilyen gyógyszert, amiben én ugyan belehalok, de utána ez az emberiségnek hasznára van. Tehát de ez nem csak egy ilyen gyerekkori, hogy mondjam, romantikus hajlam. Tehát a gyerekek a hős szerepét szívesen veszik magukra, nem? Nagyon gyakran visszatérő eleme volt az életemnek az erről való fantáziálás. Tehát mindig úgy láttam magam, mint aki áldozat, akit megölnek, tehát ilyen szerepekbe képzeltem bele magam, nem hős szerepekbe, hanem áldozati szerepekbe. Én azt gondolom, hogy ez tényleg a családi dinamikából, meg a családi történelmi traumákból fakadt. Na most ott tartott, hogy az első nagy szerelmétől elmenekült, mert amikor felismerte a depressziót,
azért választottam, mert ő elviselt engem, nem voltam beléje szerelmes. És akkor, amikor valaki másba meg beleszerettem, akkor nagyon csúnya módon ott hagytam, mert rájöttem, hogy az a kapcsolat, amiben én belemenekültem, és még házasság is lett a dologból, az nem volt szerelem. Az csak egy menekülés volt. Úgyhogy ebből a szempontból volt egy meneküléses választásom, volt egy olyan választásom, amikor kifejezetten gyereket akartam az illetőtől, és csodáltam, megtestesített valamit az életben, amit én értéknek tartottam. Ez volt az szellemi értelemben? Tehát, hogy szellemi társ volt? Abszolút, igen. És végül, amikor az is kútba esett, vagy hát lassan és elég viharosan leépült, akkor választottam egy olyan férfit, aki hagyományos férfi, tehát macsó férfi, férfinek tekinti magát, aszimmetrikus viszonyt képzel el férfi és nő között. Nem egyenlőtlent, de aszimmetrikusat. Az mit jelent ez esetben? Hát az a fajta férfi, aki kinyitja az ajtót, aki átveszi a csomagot a kezemből. És ön alá tolja a széket egy étteremben. Így van. Tehát aki egy hagyományos férfi szerepet képviselt, ami engem korábban nem vonzott, de rájöttem, hogy ennek a szépségére, azt nagyon megtanultam ennek a szépségét, és fizikailag is teljesen eltértek egymástól ezek a választottaim. Tehát a hagyományos férfi szerep az egy nagy darab macsó fiú volt. A szellemi érték nem kifejezetten ványat, de mondjuk nem is annyira sportos fiú. Tehát, hogy én végül is arra jutottam, hogy az életem során, ahogy fejlődtem és alakultam, úgy alakult és változott az is, hogy milyen férfiak tetszettek, vagy milyen férfiakhoz vonzódom. Amikor társat keres, amikor rájön arra, hogy tulajdonképpen a 3 típus közül melyik az, amelyik legközelebb van önhöz, akkor például a fiúkban is tudatosította, legalábbis az első 2-ben, hogy ő miért alkalmatlan önre? Hát nem tudták, mert én sem tudtam. Tehát én azt gondoltam, hogy amikor 100%-ig szerelmes vagyok, és odaadom magam, és mindent megteszek a másikért, akkor ez örökre szól. Ez egy örökre szóló elköteleződés. De aztán kiderült, hogy amikor egy kicsit elbillentek az erőviszonyok, abban az értelemben, hogy én voltam a családfenntartó, tehát én kerestem pénzt, meg én miért a férfiak mit csináltak? Hát ez a gyermekem apja férfi, ő költött. Ja, és a költő nem arról híres, hogy így van. Munkát végez, hanem írja a szép verseket. Tehát, hogy ez például így elbillent ez a kapcsolat, és akkor én igényeltem volna, hogy ő egy kicsit nagyobb szerepet vállaljon az életünk fenntartásában, ő egy kicsit húzódozott ettől, és akkor ilyen módon felborult az egyensúlya a kapcsolatnak. Minden kapcsolatában a depresszió egyre inkább nyomot hagyott, vagy egyre inkább, hogy úgy mondjam, meghatározóvá vált? Hát különböző módokon tudtam én kezelni a depressziót. Tehát amikor fiatal voltam, akkor abszolút nem voltak eszközeim. Fogalmam sem volt, hogy mi történik velem, még egy név se volt. Tehát én csak azt tudtam, hogy rosszul vagyok, vagy a világ rossz, vagy én vagyok rossz, vagy nem illek bele a világba. Tehát nem volt nevem se, nem volt egy ilyen medikalizálható diagnózisom, és csak a szenvedés maradt meg, és ez a szenvedés, ez ijesztő a másik ember számára. Milyen tünetekkel jelentkezett? Nem tudjuk. Hát így magamba roskadtam, sírtam, nem mentem ki az utcára, vádoltam magamat különböző valós vagy vélt gonosz tettekkel. De különösebben ok se kellett hozzá. Különösebben ok se kellett hozzá, így van. Így van. És aztán lassan, fokozatosan megtanultam kezelni, de én azt gondolom, hogy mind a 3 kapcsolatomra nagyon rányomta a bélyegét a bipoláris depresszió, és azok a tünetek, amikben ez megjelent. Tehát ezek változatos tünetek, tehát volt, amikor például vásárlási mániám volt, az a bipolaritásnak az egyik gyakori kísérője,
Tehát, a bipolaritás abban áll, ugye, hogy nagyon fönt van az ember, majd nagyon lent van. Így van, így Amikor van. vásárol, akkor gondolom nagyon fönt van. Így van. Tehát ugye, akkor elveszti az ítélő képességét, és össze-vissza vesz mindenfélét, amire semmi szüksége, és nyilván ez azért megterhel egy kapcsolatot, hogyha nincs végtelenül sok pénz és hely a szemét tárolására, ami ilyenkor beszivárog a lakásba. Tehát azt gondolom, hogy ez a betegség, ez megterhelő a másik ember számára, és hogy meg kell tanulnunk kezelni. És én nagyon lassan tanultam megkezelni. Máig se tudom, hogy tudom-e annyira jól kezelni, hogy a másik számára ez ne okozzon semmi problémát. Azt tudja, hogy pontosan mikortól lett betegségtudata a depresszióval kapcsolatban? Igen, attól kezdve, hogy egyszer mosogattam a konyhában, amikor már a gyerekem megszületett, és meghallottam, és beszóltam valamit a férjemnek, hogy már megint nem mosogattál el, és meghallottam anyám hangját. Anyám nagyon jó volt abban, hogy lelkifurdalást keltsen, ezben sok anya jó, biztos mindenki tudna erre példákat mondani, és mikor meghallottam a számból anyám hangját, ami lelkifurdalást igyekszik kelteni a másikban, akkor úgy döntöttem, hogy na nem, ez elég volt, ezt nem csinálom. De még akkor sem tudta persze, hogy ez a depresszió, nem, vagy igen? akkor elmentem orvoshoz. Ja, ekkor ment el orvoshoz. És megkönnyebbülést jelentett ez a felismerés, tehát hogy rájött, hogy mi a betegsége, mi a baja, vagy pedig épp ellenkezőleg hozzájárult az állapota romlásához? Eleinte megkönnyebbülést jelentett, tehát végre tudtam, hogy mi a bajom, volt valami terv, hogy mit kezdünk vele, el tudtam választani magamtól, tehát azt tudtam mondani, hogy ez a személyiségemnek egy része, de ez nem én vagyok, nem kellett azonosulnom vele, tehát mindenképpen sok pozitív hatása volt annak, hogy én vállaltam ezt a diagnózist. Ezt orvos vagy pszichológus állapította meg? Orvos, pszichiáter, de pszichológusnál is voltam. Én eldöntöttem akkor, hogy nem fogom titkolni. Mert akkor már valamennyire ismert ember voltam, így mint folyóiratszerkesztő, meg esszéista, meg kutató, és abszolút elhatároztam magam, hogy míg az anyám velem szemben titkolta, tehát nálunk abszolút nem lehetett ezekről a dolgokról beszélni. De ő egyáltalán tisztában volt vele? Ő tisztában volt vele legalábbis a végén, mert szedett antidepresszánst, de amikor én kaptam antidepresszánst, akkor azt mondta, hogy neked mi szükséged erre. Tehát teljes tagadásban voltak. És én elhatároztam, hogy én soha nem fogom letagadni, hanem ha úgy hozza az élet, akkor el fogom mondani, hogy mások ne érezzék magukat annyira egyedül, mint amilyen egyedül én éreztem magam. De azért észrevettem, hogy az idők során azért ez így ráragad az emberre. Tehát ugye magával is arról beszélgetek most, hogy ez az életemnek az egyik jelentős vonulata, miközben azért sok mindent csináltam az életben, és azt remélem, hogy ez a sok minden, amit csináltam az életben, szintén megállja a maga helyét. Visszatérve az ön személyes életére, tudott-e és mikor először beszélni a szüleivel arról, hogy mi a helyzet? Tehát valaha leültek-e és tisztázták-e egymással, világosan kimondva a diagnózis, hogy itt miről van szó, és minek a következménye? Nem, soha. Tehát most jutottam el oda apámmal, aki 80 éves, és már jelentősen ápolásra szorul, hogy elfogadja, hogy nekem van egy ilyen problémám. De fiatal koromban volt evészavarom is, abszolút nem tudták elfogadni, hogy ő nekik, a családi dinamikának, a családtörténetnek ebben bármiféle szerepe lehetne, és hogy ezzel valamit kezdeni kell, és hogy közösen meg kell beszélni. Önnek van egy húga. Ő is örökölte ezt a depressziós hajlamot, és végig kellett járnia ugyanezt az utat?
Ő a depressziót nem örökölte, de őnek is volt súlyos evészavara és szorongásos tünetei, tehát ő sem volt jól. De vele például megosztotta ezt a problémáját annak idején, hiszen mégiscsak korban egymáshoz közelebb voltak. Minket eléggé egymás ellen neveltek, ahogy elmondtam, hogy úgy el voltunk osztva, hogy melyik a babarci gyerek, melyik a vajda gyerek, és állandóan versenyhelyzetbe voltunk hozva, úgyhogy nem volt köztünk egy nagyon, nagyon mély, szolidáris és együttműködő viszony sajnos. Érzékeltetve volt, ugye, hogy kiválóan teljesíteni kell, és hogy ki teljesít kiválóbban. Hosszú időn keresztül a gyerekkorunkban én teljesítettem kiválóbban, ami rendkívüli mértékben elnyomta a szegény húgomat. Emiatt engem is büntettek, hogy miért nyomom el a szegény húgomat. Tehát, hogy volt egy ilyen nagyon rossz dinamikája az egész családi életnek. Akkor az is egy teljesen felesleges kérdés, hogy bárki bárkitől lekérte bocsánatot az önök családjában, nem hiszem a felismerésig sem jutottak el, vagy az elfogadásig, ugye? Nálunk bocsánatkérés, hibák elismerése soha nem történt. Mondjuk hát logikus is, ha ők nem ismerték föl, vagy önmaguknak sem vallották be, akkor miért terjesztették volna ki ezt önökre? Tehát valahogy ezt azért logikusnak látom, legalábbis ebből az aspektusból. Én sokáig haragudtam rájuk, de mostanában sokkal nagyobb megértés van bennem. Tehát ők is megküzdöttek a saját szüleikkel, akik ugye mindenben korlátozni akarták őket, meg megszabni, hogy merre akarnak menni, megküzdöttek egymással, és nekem a életem legnagyobb, majdnem azt mondanám, egyetlen ambíciója az volt, hogy én ne adjam ezt tovább. Most egy nagyot ugorva, és szóljon mindig rám, hogyha bejebb merészkedek, mint arról meghúzza a határokat. Depressziósként hány öngyilkossági kísérlete volt? Elég sok, nagyon szégyellem. Szégyeli? Szégyellem, főleg azt, amit akkor követtem el, amikor a gyerekem még viszonylag kicsi volt, az megbocsáthatatlan, abszolút megbocsáthatatlan, és már akkor szégyeltem. De olyan erős volt az impulzus, tehát azt mondanám, hogy olyan 5 vagy 6. És hogyan úszta meg? Hagyott mindig némi esélyt a megmenekülésre, vagy egyszerűen csak ügyetlen volt? Valószínűleg hagytam esélyt a megmenekülésre, tehát nem szoktam el valahova egy motelbe, ahol mondjuk 48 órán keresztül egyedül lettem volna, és az alatt szépen meghalok, hanem otthon követtem el általában ezeket a kísérleteket, és akkor viszonylag hamar, mondjuk egy napon belül megtaláltak a családtagjaim, és bevittek a kórházba. Hogyan élte meg az ébredéseket, különösképpen azután, hogy már volt egy gyereke? Az első gondolat az, hogy a fenében már meg hogy lehettem ilyen béna, hogy nem sikerült. A második gondolat az, hogy tehettem ezt a gyerekemmel. Abszolút ez. Önökről készült Eszter Lánca címmel egy dokumentumfilm önről és fiáról, mert tulajdonképpen ez egy párhuzamos történet, amelyben a fia meglehetősen éretten val arról, hogy mit élt ő át, az ön szenvedése, és nem is annyira önmagát állítja középpontba, hanem voltaképpen az önre való figyelem, az önre való fókuszálás miféle lelkiállapotot hozott benne létre. Ön azaz egy depressziós ember, például nincs vagy nem képes tekintettel lenni még a legközelebbi hozzátartozóira, adott esetben a fiára, akkor, amikor elkövetett, annyira beszűkült az a tudatállapot, hogy képtelen legalább egy következményt végig gondolni, adott esetben az ember gyerekét? Hát tipikusan ilyenkor az ember azt gondolja, hogy jobb lesz neki. Jobb lesz neki, mint hogyha én itt a depressziómmal keserítem az életét, jobb lesz neki nélkülem. Valamilyen szinten a depressziós is tud tekintettel lenni, és kell is, hogy tekintettel legyen másokra. Amikor ez a szuiciditási késztetés ilyen beszűkült állapotba vezet, akkor már nagyon nehéz. Azt mondják, hogy aki nem depressziós, az tulajdonképpen nem is tudja, hogy miről van szó, mi is ez a betegség. Bár én azt vallom, hogy nem kell mindent átélnünk ahhoz, hogy bele tudjuk érezni magunkat. Ennek ellenére, vagy éppen ezért kérdezem, hogy pontosan leírná, mit jelent depressziósnak lenni?
A fizikai részével kezdeném, tehát ólom nehéz az ember teste, olyan az agya, minthogyha nedves vattával tömték volna ki, gyakorlatilag nem tud artikulálni, tehát végtelenül lelassul, csoszog, mint egy öreg ember, és nem tud gondolkodni, nem tud odafigyelni semmire. És nulla motivációt érez, van egy erős félelem a külvilágtól, hogy a külvilág ebben a sérülékeny állapotában hogyan fog viselkedni, vagy hogyan fogja fogadni. Van egy alapvető reménytelenségérzés, tehát nem, hogy a holnap az nem lesz jobb, hanem rosszabb lesz, és hogy a problémákra nincsen megoldás, a problémák csak újra termelik önmagukat, és az az érzés, hogy én képtelen vagyok bármit is megoldani. A depressziós ember akkor, amikor depressziós, tudja, hogy mivel van baj, egyáltalán tudja, hogy a depressziónak mi a forrása, ha egyáltalán van ennek forrása? Hát attól függ, hogy mennyire tájékoztatták őt, meg mennyire fért hozzá ilyen mentálhigiénés ismeretekhez. Tehát alapból ugye a magyar paraszti társadalomban nagyon gyakori volt a depresszió, és ott abszolút nem tudták az emberek, hogy mi van velük, elmentek és fölkötötték magukat a pajtában. Ez volt a megoldás. Nyilván ahhoz képest azért elég jelentős lépéseket tettünk előre, tehát aki ma depressziós, az sokkal inkább tudja a kifejezést, tudja, hogy van ilyen, hogy az emberek különböző tudatállapotban lehetnek, és az egyik ilyen tudatállapot az a depresszió. De ez kulturálisan benne van a magyar társadalomban, most már mondja. Azt mondom, hogy most már benne van. Visszamenőleg évtizedekre, vagy akár évszázadokra is? Hát nem. Ez egy 20. század második felében megjelenő tudás, ami még a 20. század második felében is inkább azért a középosztályra terjed ki. Tehát én azt gondolom, hogy még ma is nagyon szegény emberek gyakran nagyon depressziósak, de tipikusan ezt fizikai tüneteknek, tehát azt mondják, hogy nagyon fáradt vagyok például, vagy azt mondják, hogy nagyon rosszul alszom, tehát hogy fizikai tünetekre fordítják le magukban. A depresszió milyen kísérő jelenségekkel járt együtt az ön esetében? Hát ugye az alsó részeinek főleg az öngyilkossági hajlam volt a jellemzője, néha irritáltság, bár szerencsére én azért nem voltam egy nagy veszekedős, tehát én nem voltam nagyon agresszív. Van, akinél, főleg férfiaknál kifejezetten agresszívvá teszi a depresszió a tőle szenvedőt. Egyfajta öngyűlölete van az illetőnek? Öngyűlölete van, és úgy kicsap a környezetére is. Tehát, hogy egy egész család szenved attól, hogyha valaki depressziós, vagy alkoholba folytja gyakran, és akkor abból lesz egy agresszív megnyilvánulás. De viszont amikor a bipolaritás, tehát ez a hintázás az alacsony és magas pontok között, az meglehetősen sok elég furcsa és meggondolatlan cselekedettel jár, tehát említettem már a vásárlásokat, akkor kacérabb voltam, például kifejezetten kacérrá tett, amikor fönt voltam. Kacérkodik az ember férfiakkal jobban, mint ami az alaptermészetében benne van? Jobban, mint ami az alaptermészetében benne van. Van, akinél ez játékszenvedélyben nyilvánul meg, nálam nem, tehát én erre szerencsére immunis vagyok. A depresszió mennyire jár együtt a magányossággal? Aki depresszív, az hajlamos arra, hogy izolálódjék, mert fél a környezetétől, nem is tudja megosztani a saját élményeit, mert az megterhelő, hogyha megosztjuk az élményeinket egy másik emberrel. A másik ember számára megterhelő, mert nem tud vele mit kezdeni. Most mit mondjak arra, hogy azon gondolkozom, hogy megölöm magam. Tehát erre nagyon nehéz ezzel mit kezdeni. Ezzel azt is mondja, hogy a környezetnek nincs semmi teendője a depressziós emberrel? Nem, ezt nem mondom. Depresszió az eléggé le tudja húzni, nem csak azt, aki benne van, hanem a környezetét is. És én mindig hangsúlyozom, hogy a hozzátartozó védje meg saját magát, ne engedje,
a zsarolásnak, ami a depressziónak néha sajátja, tehát azt mondani, hogy én megölöm magam, hogyha most itt hajtsz, vagy elmész dolgozni, akkor én nagyon rosszul leszek. Tehát ezeknek a fajta zsarolásoknak nem szabad engedni. Na de hogyan amire nem? Szükség hogyan van, nem? Hogy lehet ennek ellenállni, ha egyszer ilyen fenyegetettséggel együtt lépesz föl? Azt lehet mondani, hogy ne haragudj, most zsarolsz, és én nekem el kell mennem dolgozni, találjunk egy másik megoldást, mondjuk telefonálok neked óránként, vagy pedig arra kérlek, hogy kísérj el a munkahelyemre, addig hát, ha jobban leszel. Tehát más megoldásokat lehet találni, amik támogatóak, és a másik problémájára reagálnak, de ne adjuk föl a saját életünket. Én mindig ezt szoktam mondani. Akkor sem, ha végzetesbe fordul a depressziós fenyegetése? Végső soron, amikor a depressziós megöli magát, az az ő felelőssége. Nem az orvos felelőssége, nem a hozzátartozó felelőssége, akiknek mind az fog eszébe jutni, hogy mit kellett volna másképp csinálnom, és rettenetes traumát okoz az, hogy meghalt valaki a környezetünkben, de fontos tudatosítani azt, hogy ez az ő döntése volt. Az ő szenvedése volt, az ő szenvedésének akart véget vetni, és ha előzőleg meghallgattuk, ha előzőleg támogattuk, ha előzőleg kerestük a megoldásokat, hogy terápiába járjon, vagy gyógyszert kapjon, vagy átbeszéltük vele, hogy mit érez, elfogadók voltunk, tehát nem utasítottuk el az érzéseit, hanem képesek voltunk befogadni ezeket az érzéseket, akkor azt gondolom, hogy nem hibáztatható a hozzátartozó, és nem is szabad, hogy magát hibáztassa. A depressziósok inkább a magányba menekülnek, vagy keresik a sorsközösséget, mégpedig azoknak a sorsközösségét, akik hasonló betegségben szenvednek? Hát ez változó, ugye egyénenként változó, de nekem az a tapasztalatom, ugye pont a búrával kapcsolatban, hogy nagyon-nagyon sokat jelent egy sorstársi közösség. Tehát az, hogy én meg tudom osztani az élményeimet, amit akár még a hozzám legközelebb állókkal sem tudok megosztani, vagy meg tudok osztani, de nem értik. Az, hogy valakinek vannak tapasztalatai azzal, amin én átmegyek, és nem ítél el érte, hanem megosztja a tapasztalatait, az, hogy egy közösséghez tartozom, ahol nem kell titkolnom, hogy nekem egyébként problémáim vannak, ez iszonyatosan felszabadító élmény. Tehát ez óriási dolog. Ezt a saját példáján látta be? Tulajdonképpen ennek nyomán hozta létre a búrát? Én, amikor Amerikában éltünk, amikor ott jártam egyetemre, akkor fedeztem fel ezeket az önsegítő fórumokat, és akkor jöttem rá, hogy ennek mekkora ereje van. Tehát nekem nagyon hiányzott 16 éves koromban, hogy nem tudtam, hogy most én velem mi a baj. Meg egyedül voltam ezzel. És igen, amikor hazajöttem aztán Magyarországra, akkor azért hoztam létre, ez volt akkor Magyarországon az első ilyen dolog, mert meggyőződésem volt, hogy a destigmatizáció, tehát az az érzés, hogy nem vagyok egyedül, és nincs velem semmi baj, rosszul vagyok, tüneteim vannak, stb., ezeket majd kezeljük, megosztom a tapasztalataikat kapcsolatban, de nem arról van szó, hogy ki vagyok rekesztve a világból, a társas világból. Ez egy nagyon fontos élmény, amire mindenkinek elemi módon szüksége van. Ugye ön, amikor 20-21 évvel ezelőtt ezt a búrát, illetve a búra.hu-t, mert ez egy honlap is, létrehozta, önmeghatározásuk szerint lelki zavarokkal, problémákkal küzdő sorstársak, valamint fontos hozzátartozóik közösségi segítő oldala. Tehát nem csak aki bajban van, hanem a környezetét is segítik. Aki ide jelentkezik, most elmondta, hogy körülbelül mire számíthat, de ez egy tökéletes gondozása a betegségnek? Nem. Tehát mi nem váltjuk ki a terápiát, vagy sem a gyógyszeres terápiát, sem a pszichoterápiát. Mi egyfajta pufferzóna vagyunk. Az emberek, akik lelki zavarokkal küzdködnek,
nagyon gyakran nem tudják rávenni magukat, hogy segítőhöz forduljanak, vagy pedig nagyon sok esetben, főleg vidéken Magyarországon, vagy a határon túlról is vannak elég sokan nálunk, nem is férnek hozzá semmilyen ellátáshoz. És ez az a pufferzóna, ahol ő először tud beszélni arról, hogy mit érez, találkozhat másokkal, akik szintén beszélnek arról, hogy mit éreznek, és ebben vannak közös pontok, értesülhet arról, hogy milyen fajta segítséget tud igénybe venni, tehát van egy ilyen információs oldal része is, terápiákról, meg lelki elsősegélyekről, meg terápiás helyekről. És a cél az, hogy az alatt az idő alatt, amíg ott eltölt, azt tanulja meg a közösségtől, hogy érdemes tenni valamit magamért, és érdemes segítséget, szakszerű segítséget kérni. Egy társadalom közelebbről a magyar társadalomnak körülbelül hány százaléka depressziós? Vannak erre vonatkozó kutatások? 5-10%. És az rengeteg. 5-10%, persze, rengeteg. Tehát attól is függ, hogy mennyire súlyosan húzzuk meg a határokat. Tehát mondom, hogy anélkül, hogy mi valaha hirdettük volna ezt az oldalt, évi 100 000, 200 000 ember jön oda, hogy tájékozódjon. A depressziós embernek egyébként van betegségtudata, vagy kizárja a betegségtudatot? Van, akinek van, és van, akinek nincs. Ez szociokulturális kérdés, tehát attól is függ, hogy mit tanult az életben arról, hogy az ember pszichés állapotai hogyan változhatnak. De ha egy depressziós tudja, hogy ami időnként őt előveszi, az csak tünet, egyfajta ilyen érzékcsalódás, akkor mégis mi az oka az öngyilkossági késztetésnek? Talán a legjobban ahhoz hasonlíthatnám, hogy valaki rettenetesen szomjas. És lehet, hogy rettenetesen szomjas, akkor tudja, hogy ezek fiziológiai folyamatok, de mégis muszáj neki innia. Hát valamilyen szintű alapvető folyamatok játszódnak le az emberben, abban a pillanatban nem tud ezektől elvonatkoztatni, nem tudja azt mondani, hogy holnap utánra lehet, hogy már nem ezt fogom gondolni. Főleg, ha valaki krónikusan gondol az öngyilkosságra, van egy tapasztalata arról, hogy nekem 2 hete is ez jutott eszembe, meg 2 hét múlva is ez fog eszembe jutni, az könnyebben veszti el a reményt. Tehát ez az, amit beszűkültségként szoktak nevezni a szakirodalomban. A depressziós ember egyfajta ilyen kétségeket és fenyegetettséget érez? Gyakori a szorongásnak is az együttjárása a depresszióval, tehát az nagyon gyakori, hogy ez a 2 dolog együtt jár, és nyilván aki szorong, az fenyegetettséget érez, fél a világtól, fél kimenni az utcára, van ilyen tagunk, aki nem tud kimenni, még a boltba se tud elmenni, agorafóbiás, van, aki más emberektől fél. Nekem is van egyfajta szociális szorongásom, tehát hogyha más emberekkel vagyok együtt, az bennem szorongást kelt. Tehát vannak ilyen félelmek. Ezt nem szokták hozzásorolni a depresszióhoz, ez inkább a szorongásnak része, de a 2 nagyon gyakran együtt jár. És a szorongás szuggeszciója ezek szerint mindig legyőzi az értelmet? Aki hisz a kognitív viselkedéses terápiába, annak az a lényege, hogy az ember megtanulja felülbírálni a saját rossz gondolatait. Én próbáltam, nálam nem igazán működött, de abszolút voltak eredményei, tehát van, akinél felül tudja bírálni a rossz gondolatait. Tehát pontosan leül, azt mondja, hogy eszébe jut, hogy na, ma se öltözök föl, és ma sem megyek ki az utcára, mert az egész nem ér annyit, és akkor felülbírálja ezt a gondolatot a fejébe, és azt mondja, hogy de igenis felöltözöl, de igenis kimész az utcára, de igenis felhívod az anyukádat, és így tovább. Tehát ez az érzékek és a racionalitásnak tulajdonképpen a harca, amiből hol az kerekedik felül. Már a beszélgetés folyamán szó volt arról, hogy nem csak a dokumentumfilm készült el Eszter Lánca, hanem megjelent 2019
2009-ben egy azóta sikeres lett 3 kiadást megélt könyv, a novellás kötete A mérgezett nő címmel. Ezekben is benne van a depresszió, de inkább csak úgy, hogy én elolvastam, hogy ahogyan ezek befolyásolták az életét. Az érdekelne, hogy hogyan formálta az ön személyiségét, hogyan formálta az ön gondolkodását ez a dokumentumfilm és novellás kötet egyszerre. Mennyire szenvedett meg ezért? A számomra a legfontosabb emberi viszonyba másztak bele, tehát ez nagyon nehéz volt, de nem bánom, mert a fiamnak viszont fontos volt, és ő fontos dolgokat tudott kimondani. Ki tudta mondani, hogy milyen volt az neki, tehát hogy annak ellenére, hogy neki igazából egy ilyen elkényeztetett gyerekkora volt, tehát mindent megkapott, mindent meg volt oldva neki, mégis mennyire nyomasztó volt azzal a gondolattal érni, hogy az anyja bármikor meghalhat. És hogy ezt ő el tudta mondani. Ez hány éves korától tudatosult benne? Az biztos, hogy kiskamasz korától fogva ez a gondolat már része volt az életének, és pláne úgy, hogy egyedül neveltem, azért ez egy nagyon szorongató és nagyon nehéz gondolat, és az, hogy ő ezt el tudta mondani, és meg tudtuk beszélni, szerintem ez egy nagyon nagy dolog. A könyvvel kapcsolatban önnel készült interjúban azt állította, hogy idézem, nagyon megnőtt az igény a hitelességre és a személyességre. Én valahogy mégsem dőltem benne. Én inkább úgy gondoltam, hogy sokkal inkább valamiféle ilyen kitárulkozási vágy, hiszen azt állítja egy másik szintén önnel készült interjúban, a könyv, illetve a novellák megírása egyfajta harakiri volt, kiraktam a beleimet az asztalra. Tehát akkor mégiscsak inkább nem annyira a hitelesség meg a személyesség, hanem hogy ki akart ezt az egészet talán beszélni, írni magából, nem? Igen, tehát egy csomó olyan kérdésről van szó, amik kisebb vagy nagyobb mértékben tabu témák. Tehát egy csomó halál, eutanázia, öregség, tehát egy csomó olyan kérdésről van szó, amikről nem szokás beszélni, és ezek nem happy témák feltétlenül, tehát nehéz témák, de mindenkinek az életében előkerülnek. Szerintem ezért is lett sikeres, mert olyan dolgokról van benne szó, amikről nem nagyon beszélnek máshol mások. Az, hogy családtagjait ilyen eleven érzékenységgel ábrázolja szintén a kötet különböző novelláiban, nem keltett önben természetes gátlásokat? De, abszolút. Ez egy nagyon nagy dilemma volt, és eléggé szőrmentén kezeltem is őket szerintem, tehát hogy azért viszonylag kevés szó van az élő hozzátartozóimról, de azért aggódtam egy kicsit, viszonylag jól fogadták. A húgom azt mondta, hogy sokkal rosszabbra számított. Az apám meg mondom, hogy neki volt egy ilyen pillanatnyi őszinte kitörése, hogy ő nem tudta, hogy lehet ezekről a dolgokról így írni, így beszélni, és hogy ő nem tudna így írni és beszélni ezekről a dolgokról, de aztán ez így lezárult, tehát nem volt ez téma nálunk. Már más témára evezve, erre a beszélgetésre készülve azt olvastam, hogy önt erőteljesen foglalkoztatja ez idő szerint a társadalmi illúzióvesztettség. Részletezné ezt, hogy ez mit jelent az ön olvasatában? Hát én úgy érzem, hogy az utóbbi 5 évben, de lehet, hogy 10-ben elfogadtuk azt, hogy az emberek tisztességtelenek, hogy mindent meg lehet csinálni büntetlenül, hogy a rendes emberek azok háttérbe szorulnak, az ügyeskedők előtérben lesznek. Tehát azoknak a morális normáknak a kudarcát vagy vereségét tulajdonképpen, amikben általában egy civilizált országban hinni szokás. Más kérdés, hogy egy civilizált országban sem mindig érvényesülnek ezek a morális normák, de legalább hisznek benne, és ezért, mivel hisznek benne, ezért ehhez tartják magukat, és mivel ehhez tartják magukat, ezért nagyobb eséllyel érvényesülnek ezek a normák. Én azt érzem, hogy Magyarországon gyakorlatilag feladtuk ezt az illúziót, hogy vannak morális értékek, és hogy ezeknek a morális értékeknek
van szerepe a közéletben, vagy a gazdasági életben, vagy a médiában. Egyáltalán én már azt is megkérdőjelezném, hogy vannak-e egyáltalán értékeink, azon kívül, hogy van hatalom, meg van pénz, és a hatalmat megszerezni, meg a pénzt megszerezni, az motiváló erő az ember életében. Nem tudom, hogy ezen túl vannak-e még értékek a magyar társadalomban, és azért ez egy elég szomorú helyzet. Hogy ide jutottunk, annak miben találja a magyarázatát? Szerintem a politikai elit ebben nagyon sáros. Tehát az, hogy nincsenek játékszabályok, és ezeket a játékszabályokat sárba lehet tiporni. Vagy voltak valaha játékszabályok. Valaha voltak játékszabályok, így van, és azt tanultuk meg az utóbbi 10 évben, hogy ezek a játékszabályok már nem számítanak, csak az erő számít, és nevetséges és lúzer az, aki játékszabályokban hisz. Tehát én azt gondolom, hogy ebben a politikai elitnek nagyon nagy szerepe van. Egyik elitünkkel se voltam nagyon elégedett az elmúlt 20 évben, de azért úgy érzem, hogy most volt egy minőségi váltás. Tehát most az a minőségi váltás ment végbe, hogy erőkultusz van, és aki erős, az bármit megtehet, és aki erős, arra nem vonatkoznak a szabályok. És ez szerintem nagyon demoralizáló. Nagyon demoralizáló, mert az emberekben azt a meggyőződést ülteti el, hogy a szabályok fölöslegesek. A szabályok azok csak azért vannak, hogy engem gúzsba kössenek, miközben azok, akik hatalomhoz jutnak, azok bármilyen szabályt simán átléphetnek. Egy másik oldalról közelítve pedig nem az a kérdés, hogy miért vagyunk olyan könnyen kaphatók az illúziókra? Magyarán szólva, hogy miért dőlünk be ezeknek? Az egész rendszerváltás utáni időszak az egy csalódás időszak volt, amiben állandóan meg volt ígérve, hogy majd a kapitalizmus jó lesz, meg majd Európa jó lesz. Lehetséges, hogy ezekkel kapcsolatos illúziók voltak, amiket nem cáfoltak a politikusok, hiszen ők hatalmon akartak maradni, és ezek az illúziók mondták azt, hogy nekünk most már jobb lesz, mi most már úgy fogunk élni, mint Ausztriában. És ezek az illúziók, ezek lejártak nagyjából a gazdasági világválság idejére, tehát 2008 idejére legkésőbb, és helyette megjelent az erős Magyarország, erős szuverén Magyarországnak az illúziója, ami szintén egy illúzió. Ami 2010-től datálódik, így ugye? Így van, 2010-től. De ez az illúzió még nem bukott meg, és ezért elég nagy hatása van arra, ahogyan az emberek az értékrendszerüket el tudják rendezni. Tehát az embernek valamiben hinni kell. Mi az emberek számára ma az érték, amihez igazíthatnák az életüket? Én úgy látom, hogy ma amit értékként próbálnak nekünk eladni, az a siker, és azon belül is a nemzetközi sikere az országnak. Tehát az ország nemzetközi sikeressége és az ország nemzetközi ereje, ez a kormány első számú sikerkritériuma, és nyilván ehhez kevesen tudnak kapcsolódni, de amikor nézünk mondjuk egy foci meccset, bár én nem nézem, de teljesen megértem azokat, akik nézik, akkor nyilvánvaló, hogy ennek van érzelmileg mozgósító ereje. És van olyan összefogó ereje, ami a politikának nagyon jót tesz. Tehát, hogy politikában nagyon jól működik az, hogyha van valamiféle érzelmi kötőanyag. Igen, de ameddig ez csak egy érzelmi kötőanyag, addig értem, de amikor belenézzünk abba a tükörbe, hogy hogyan realizálódik ez, akár az ország nemzetközi tekintélye, akár mondjuk a nemzeti válogatottnak a sikeressége, hát akkor már egy eléggé torzított képet kaphatunk vissza, hogyha tényleg a mélyére nézünk, és nem pedig csak a sikerpropagandának dőlünk be, nem? De, abszolút így van, de ugye a sikerpropaganda másik oldala az, hogy minket állandóan támadnak, és mi megvédjük magunkat. És ez a szuverenitás védelme, az ugye mindig beállítható önmagában is egy sikernek, és szerintem ez a titka annak, hogy a jelenlegi kormány viszonylag sikeresen tudja mozgósítani a saját szavazóit.
Miért érték, hogy egy másik oldaláról közelítsek, például a primitív agresszió? Miért érték önmagában véve a tudatlanság, a kritika és leginkább a bármiféle gondolkodás hiánya, és ez mind visszavezethető társadalmi mértékben egy egyre növekvő ilyen kulturális deficitre? Hát katasztrofálisak a civilizációs állapotok. Én ezt teljesen aláírom. Szóval miért ezekből lett minta? Szerintem azért, mert a normák leépültek, azok a normák, amik működtek, és amik azt mondták, hogy add át a helyed az öreg néninek, és ne túrd ki a útból a parkolni igyekvő kocsit, vagy mit tudom én, abban az atmoszférában kezdtünk el élni, hogy csak az erő számít. Ha én erős vagyok, akkor lenyomlak, és kész. És ha én lenyomlak, akkor te nem tudsz semmit tenni ellenem. És azt gondolom, hogy ez annyira demoralizáló, és annyira aláássa a morális normákat, hogy ezek után a primitív, agresszív reakcióknak nincsen igazából gátja. Tehát nincs meg bennem az a beépített érzés, hogy igaz, hogy most dühös vagyok, de nem fogom üvöltve elhagyni a kocsimat, hogy beverjem a másiknak a fejét, mert tudom, hogy ez egy kölcsönös játék, és tudom, hogy időnként ő is dühös lesz, és ő se veri be másnak a fejét. Tehát amikor a kölcsönösségbe vetett hit, az, hogy ugyanazokat a normákat követjük, és ezek a normák mindannyiunkra érvényesek, amikor ez elvész, akkor nincsen már gátja annak, hogy a primitivitás megnyilvánuljon. Vagy például mi arra a megfejtés, hogy mitől terjed a cinizmus, azaz a szenvedés iránti végtelen érzéketlenség ebben az országban, mert hogy terjed, gondolom ezt ön sem vitatja. Hát ez is szerintem a sikerpropagandával köthető össze, tehát hogyha ezt még a szociológusok is számon tartják, hogy van egy olyan önigazolási tendencia az emberekben, hogy azt mondjuk, hogy aki sikertelen, az maga tehet róla, az biztos egy lúzer, az biztos lusta, az biztos buta, az tehetségtelen, és megérdemli a sorsát. És hogyha ez az ideológia elharapódzik, már pedig elharapódzik, onnantól kezdve nekem nem kell érzékenynek lennem mások szenvedései iránt, hanem azt mondhatom, hogy ő megérdemelte a sorsát, azt kapta, amit érdemelt. De az például miért van, hogyha a hatalmon lévők naponta beszélnek és tesznek csupa olyan dolgot, amit normális közegben, legrosszabb esetben is körben röhögnének, a többség itt mégis benyeli, mint kacsa a nokedlit, sőt, adott esetben még arra mézes madzagra is rácuppan, amit mondjuk egy választás előtt kínálnak neki. Szóval hogy van az, hogy biztos, hogy mindenütt létezik ilyen kisebb vagy nagyobb mértékben, de a mértéket tekintve mégis miért vagyunk mi az unikum? Az emberek egy része lelkes híve a kormánynak, egy része viszont azt gondolja, hogy ez a kisebbik rossz. Tehát egyetért a stabilitással, mert végül is egy ilyen teljes mértékben centralizált, belülről, felülről uralt ország, az egyben egy stabil ország is viszonylag, bár ugyanazt nem lehet kiszámítani, hogy mikor fájdul meg valakinek a foga az én kávézómra, de az kiszámítható, hogy hol hozzák a döntéseket, és milyen döntések hoznak. Tehát az embereknek Magyarországon óriási a biztonságigénye, óriási. Messze meghaladja a környező országokét is, nemhogy a nyugati demokráciákét. A stabil rendbe vetett biztonságérzetet mondja? Így van. Tehát az, hogy ő neki fontosabb az, hogy biztonságban érezze magát, mint az, hogy szabadon éljen, vagy az, hogy kreatív legyen, vagy az, hogy szeresse a munkáját. Neki a legfontosabb, mindenek előtt való dolog az, hogy biztonságban érezze magát. Egy interjúban azt olvastam öntől, hogy egy társadalomnak vannak kulturális vonásai, amelyek szinte megváltoztathatatlanok, mert folyamatosan újra termelik magukat. A naivitás, kérdezem, ami mellesleg a hülyeség szöges ellentéte, része ennek? Én szerintem az emberek egy része, tehát mit tudom én, a 60 körüli nénik a falvakban, ők lehet, hogy mindent benyelnek, és félnek a migránsoktól. Az emberek egy másik része
viszont azt gondolja, hogy én megtalálom a számításomat. Igaz, hogy ez egy korrupt rendszer, igaz, hogy sokat hadakoznak az Európai Unióval, meg Soros Györggyel, meg mindenféle ellenségkel, minden hétre van egy új ellenség, de én megtalálom a számításomat, én jóba vagyok a polgármesterrel, a polgármester jóba van a képviselőkkel, megkapjuk a fejlesztési pénzeket, én abból működtetem a vállalkozásomat, tehát nekem nem érdekem, hogy itt változás legyen. Tehát azt gondolom, hogy részben van arról szó, hogy benyelik a propagandát, meg az uszítást, mert tulajdonképpen folyamatos uszítás folyik. Részben arról van szó, hogy kialakítottak olyan klientisztikus, ilyen majdnem feudális struktúrákat, amilyen feudális struktúrákba az emberek be tudnak épülni. Mint régen a pártállamba. A pártállamba sem meggyőződésből vagy hitből épültek be az emberek, hanem mert ott lehetett boldogulni, és hogyha valaki biztonságba akarta tudni magát, akkor egyszerűen kiváltotta szépen a párttagságit. És ennek a kulturális vonásnak része például az autonómia hiánya is? Hát én azt gondolom, hogy a szabadságra való törekvés, meg az autonómiára való törekvés, az a fiatalokra talán inkább jellemző, de már a középkorúakra sokkal kevésbé. Tehát, hogy itt ez egy alapvetően materialista társadalom, tehát materialista értékekkel, tehát legyen házam, legyen jó kocsim, el tudjak menni nyaralni, el tudjak menni jó vendéglőkbe, meg tudjam venni a gyerekemnek a lakását, tehát ezek a dolgok dominálnak, és az a vágy, hogy én magam határozzak a saját sorsomról, és a saját gondolataimat képviselni tudjam, az ehhez képest áldozatul esik. Tehát az alkalmazkodásnak, a kompromisszumnak az áldozatául esik az autonómia igény. És a szervilizmus is része ennek? Ez a rendszer, ami kiépült, és amit néhányan feudálisnak neveznek, és szerintem nem teljesen jogtalanul, az arra épül, hogy a fölöttem lévőknek kiszolgálom az igényeit. És a fölöttem levőknek nem mondok nemet, nem vitatkozom, hanem kiszolgálom az igényeiket, és ilyen módon beépülök abba a nagy elosztó rendszerbe, amin keresztül csurog nekem is valami. És azt gondolom, hogy igen, a szervilitás, aminek egyébként volt Magyarországon mindig is hagyománya, az ebben a rendszerben kifejezetten előnyös tulajdonság. Az, hogy a politika úgy szövi be az életünket, a magánéletünket is, mint a rák áttételi az emberi testet, az is része? Van, aki elszigeteli magát az egésztől, főleg a fiatalok, de az is biztos, hogy egy olyan helyzetben, amikor valaki a Facebook kommentjei alapján kaphat egy munkahelyi megrovást, és ez konkrétan előfordul, abban a helyzetben az embernek állandóan gondolnia kell arra, hogy a politikai elvárások micsodák, és hogy az ő főnökének az érzékenysége micsoda, és hogy ő meddig mehet el. Vannak emberek, akik felmondanak a munkahelyükön azért, mert nem bírják hallgatni, hogy a másik politikai oldalon álló kollégáik hogyan beszélgetnek egymás között. Tehát, hogy egészen extrém módon mélyen az identitásunkba beleitta magát. Ez szerintem egészségtelenül is. Pont ezt akarom kérdezni, hogy ez meddig fokozható, mert egyszer eljön ennek is a végpontja. Az ön megfejtése szerint mikor és mivel jön el? Én abban reménykedem, hogy a fiatalokban kialakul egy sokkal pragmatikusabb viszony a politikához, ami sokkal kevésbé teszi az identitásunk és a mindennapjaink részévé azt, hogy kinek drukkolunk, meg kinek szavazunk, vagy kire szavazunk. De ez biztos, hogy egy nagyon hosszú folyamat lesz. Tehát ez olyan mélyen megmérgezte Magyarországot,
ez a politikai polarizáció, és annyira nem látszik, hogy magából a politikai térből eltűnne, és az a hangnem, amilyen hangnemben egymást vádolják ezek a politikai erők, az olyan mélyen mérgező hatással van az ember tudatára, hogy én őszintén szólva azt gondolom, hogy évtizedek kellenek, mire ebből felépülünk. Ahogy észleltem, leszokott az utóbbi években arról, hogy publicisztikát írjon, és ennek az okát szeretném megtudni, hogy azért, mert úgy találta, hogy pusztába kiáltott szó volt, vagy azért, mert belátta, hogy esetleg többször tévedett a kelleténél, illetve mert rá kellett jönnie, hogy a publicisztika az amúgy is, hát kicsit vagy nagyon inkább a felületesség műfaja. Ez mind. Mind a három így együtt csokorban? Tehát egyrészt többször tévedtem, és ezt nagyon a szívemre vettem, és amikor ezen gondolkodtam, meg ezen az egész ilyen mini celebritás szerepen, már hogy a saját mini celebritás szerepén? A saját mini celebritás, tehát a tévészereplések, meg ilyenek, akkor rájöttem, hogy ez olyan fokú felületességet erősített meg bennem, aminek én még csak tudatában sem voltam. Tehát, hogy kiölte belőlem az intellektuális igényességet. És ezért úgy döntöttem, hogy én ezt a szerepet, ezt abba hagyom. Tehát, hogy én nem akarok ezzel azonosulni. Nem akar többé megmondó ember lenni? Nem akarok többé megmondó ember lenni, így van. Na akkor itt és most nem több mint 10 másodpercre felfüggesztjük a beszélgetést. A mi nézőink tudják, hogy ilyenkor támogatónk rövid üzenete következik, és aztán folytatjuk Babarczy Eszterrel. Váratlan meglepetés. Igazi Omnia pillanatok alumínium kávé kapszulába zárva. Fedezd fel a Dow Egberts Omnia Nespresso gépekhez készült újdonságait. Továbbra is Babarczy Eszter, eszme- és művészettörténész író a vendégünk. Ott folytatva, az imént abba hagytuk, ön a rendszerváltozás első 2 évtizedében sokat publikáló, fontos megmondó ember volt, leginkább a liberális mezőben, azt hiszem lehet ezt mondani. Visszatérve erre, mi hajtotta, mi tüzelte az akkori aktivitását? Engem az motivált akkor, hogy hidat szerettem volna verni a liberális, úgymond urbános értelmiség és a úgymond népi, vagy később polgári értelmiség között, mert úgy éreztem, hogy az a fajta kultúrharc, ami a 90-es években kialakult, az teljesen terméketlen, az rá van erőszakolva a társadalomra, amit ez nem érdekel, de mégis mérgezi a politikát, ahhoz vezet, hogy nem tudjuk igazán megérteni a másik fájdalmait, a másik élményeit, ami pedig ahhoz, hogy egy nemzetet építsünk, ahhoz mindenkinek az élményeit és fájdalmait bele kell építeni valamiképpen a nemzettudatba, mert különben lesznek kirekesztett csoportok. Úgyhogy engem ezek a dolgok motiváltak alapvetően. Volt egyfajta küldetéstudata is? Abszolút volt küldetéstudatom, abszolút. Nem tudtam, hogy a publicisztika, vagy egyszerűen nem néztem szembe azzal, hogy a publicisztika jellemzője az, hogy akik egyetértenek vele, azok előtte is ugyanazt gondolták amúgy is, akik nem értenek egyet vele, azokat meg nem fogja meggyőzni. Tehát igen, pusztába kiáltott szó. Mondjuk a 90-es évek elején volt valamilyen terve, programja, hogy hol, milyen szerepben, milyen pozícióban, milyen feladatban szeretné önmagát látni a 21. század harmadik évtizedének a kezdetén? Mindig szerettem volna írni, és mindig szerettem volna tanítani, úgyhogy ebből a szempontból nagyon-nagyon azt kell mondjam, hogy beteljesültek az álmaim mostanra, és ezzel nagyon elégedett vagyok, miközben alapvetően persze egy elégedetlen és öngyűlölő ember vagyok, és maradtam. Úgyhogy a 21. század elejére tulajdonképpen sikerült megvalósítanom a legtöbb vágyamat. Mit gondolt a rendszerváltozás követő első 20 évben Magyarország, akármilyen színezetű kormány is vezeti? Most már visszavonhatatlanul egy nyugati típusú liberális demokrácia lesz, vagy voltak már akkoriban is ezzel kapcsolatos kétségei?
Hát tartottam attól, hogy egy ország, amelyik soha nem volt igazából a nyugati civilizációs pályán, tehát mindig a szélén volt a nyugati civilizációnak, az mennyire képes hirtelen bekerülni a nyugati civilizáció szívébe. Tehát ez mennyire lesz erőszak rajta, mennyire lesznek idegen elemek azok a nyugati civilizációs normák és intézmények, amiket átültetünk. Tehát, hogy mit tudom én, bevezetjük a demokratikus titkos választást, többpártrendszert, de mennyire fogja ez a politikai alkukat, mutyizást, klientúrákat ténylegesen lecserélni, vagy kiszorítani. Mennyire lesz egy tiszta politikai versengés, nem mintha ez mindig csak egy ideál, a tiszta politikai versengés, de hogy mennyire lesz a tiszta politikai versengés valóban a kijáró jellegű politizálásnak nem csak ugye a versenytársa, de az utóda. Hogy idáig jut az úgynevezett demokrácia, azt legmerészebb álmaiban gondolta volna? Abszolút nem. Nem. Orbán Viktor még ellenzékben volt a 2010-es választások előtt, amikor egy nagy figyelmet keltő publicisztikájában ön amellett állt ki, hogy üdvös lenne talán még a 2/3 Fidesz győzelem is. Mi győzte meg, vagy milyen érvek, remények vezették odáig, hogy megfogalmazza és közreadja ezt a meglehetősen merész gondolatsort? Ezen szoktam gondolkodni, hogy mennyire alátámasztható vagy helyeselhető, hogy ez az én intuícióm, de ez az intuícióm, hogy egy kormány akkor jó, ha tud kormányozni. És ugye a 2/3 törvények miatt Magyarországon erősen korlátozva van a kormány hatásköre, és ezért azt gondoltam, hogy egy kormányzó képes kormánynak nem árt a 2/3. Más kérdés, hogy elhittem azt, amit talán Lázár János ígért meg, vagy Navracsics Tibor, már nem is tudom, hogy nem lesz alkotmányozás, meg elhittem, amit a háttérben mondtak nekem fideszes politikusok, hogy nem lesz egész pályás letámadás, tehát naív voltam ebből a szempontból. De az, hogy nem árt, hogyha egy országnak van egy cselekvőképes kormánya, ami mögött van megfelelő támogatottság, ezt a mai napig így gondolom. Amikor mindezt kifejtette publicisztikájában, számított-e saját oldalának, a liberálisoknak a vehemens reakciójára, vagy meglepetésként érte az eléggé masszív elutasítás, majd az ezt követő kvázi kiközösítés? Valóban volt, hogy nem kaptam több lehetőséget publicisztikai írásra, vagy nem kaptam több lehetőséget arra, hogy megjelenjek itt vagy ott, de egy ilyen kifejezett gyűlöletkampányt, azt nem éreztem magam ellen. Volt egy hidegség és egy elfordulás, tehát hogy azóta is meglehetősen magányosnak érzem magam politikailag. Ennek kapcsán vesztett barátot, szövetségest is? Hát ez előfordult, hogy munkahelyemen felhozták ellenem kellemetlen helyzetben, meg előfordult, hogy szövetségeseim, politikai szövetségeseim erőteljesen megkérdőjelezték, hogy az ítélőképességemet, de én magam is egyébként utóbb megkérdőjeleztem az ítélőképességemet. Egészségileg ez nem viselte meg? De nagyon magamba zuhantam. Tehát amikor a Fidesz kormányzás megkezdődött, és kiderült, hogy milyen lesz, ellentétben azzal, amit nekem ígértek, meg amit én gondoltam, akkor nagyon magamba zuhantam, és depressziós is lettem, meg fizikailag is gyenge lettem, igen. És ezt a kiközösítést, vagy félig meddig kiközösítést, ezt az idők során elfogadta, megtanult vele együtt élni, vagy azért van önben egy ilyen visszavágyódási remény?
Tulajdonképpen, mivel fiatalok között töltöm az időmet, akik nem is tudnak erről, meg nem is emlékeznek rá, meg nem is érdekli őket, ezért kevésbé élem meg nap, mint nap. Inkább akkor élem meg, hogyha írok valamit, és akkor rögtön megkapom rá válaszként, hogy bezzeg a 2/3 cikkedet is mennyire átgondolhattad, vagy mennyire buta voltál. Én azt tartom fontosnak, hogy egy publicista próbáljon meg hidat verni, próbáljon meg olyan új közönségeket létrehozni, amik nem teljesen homogének. Mert a teljesen homogén közösségek azok egymást felerősítő, és egymást tulajdonképpen a szélsőségek felé toló ilyen buborékokként működnek, és én egy ilyen buborékban nem szeretnék működni, az biztos. Ugye, mint említette is, ön jó néhány éve a Moholi Művészeti Egyetem docense, pedagógusa. Mivel magyarázza ön azt a meghökkentő antiszolidaritást, ahogyan a magyar felsőoktatási intézmények gyakorlatilag mindenfajta együttérzés nélkül álltak egymáshoz, amelynek végül is ugye az lett a vége, hogy egyúttal mindenki áldozatává is vált ennek a folyamatnak? Hát kenyérféltés, tehát mindenki félti az állását, az oktatók nem érzik magukat biztonságban, a hallgatók nem élik át igazából az alatt a pár év alatt, amit egy egyetemen töltenek, hogy miért fontosak nemzeti szempontból ezek az intézmények, tehát nekik ez az életüknek egy nagyon érdekes és gazdag és fontos periódusa, de nem intézményekben gondolkodnak. És emiatt a két dolog miatt azt gondolom, hogy egy ilyen nemzeti szintű összefogás az egyetemek között volt ugyan, tehát én is részt vettem ilyenben, voltak autonómia hetek is, tehát volt egy ilyen összefogás, de sokkal gyengébb és sokkal kisebb támogatottságú, mint ami mondjuk egy ilyen nagy tömegmozgalom kialakításához kellene. Egyfajta erre adott válasznak tekinthetjük, hogy az ön egyetlen fia évek óta Londonban tanul. Noha tudom, ez a kettő időben nem esett egybe. Tehát nem azért tanul Londonban, mert ez következett be itthon a magyar felsőoktatásban, de mégiscsak az, hogy Londonban tanul, az valamelyest valamire jellemző. Ő rögtön a középiskola után Angliába felvételizett, Magyarországra nem is felvételizett, és ebben én abszolút támogattam, mert azt gondoltam, hogy a magyar tudomány az nagyon kiszolgáltatott különböző érdekcsoportoknak. Ő mit tanult kint? Ő biokémiát tanult. Tehát nem bölcsész lett. Nem bölcsész lett szerencsére. És azt gondoltam, hogy egy kutatói pálya az sokkal jobban tud elindulni Angliában például, mint Magyarországon. Tehát, hogy Magyarországon azért itt ilyen nagy klientúrák vannak, kis királyságok vannak, ahol jól kell feküdni ahhoz, hogy az ember álláshoz vagy lehetőséghez jusson. És nyilván az, amerre a magyar politika fordult, az csak megerősítette benne. Tehát mondjuk a Magyar Tudományos Akadémia szétverése, meg az egyetemek privatizálása, tehát ez csak megerősítette benne. De bár most legutóbb azt mondta, hogy a melegellenes törvény volt az, amire ő újra, aki egyébként nem meleg, de úgy reagált rá, hogy elképzelhetetlen, hogy ebben az országban éljen most a közeljövőben. Hát akkor nem is fog hazajönni, ez azt jelenti? Nem tervezi, nem. És ebbe egy kicsit maga nem hal bele? De ebben én belehalok. De az ő élete fontos számomra. Már élete végéig képes lesz kézben tartani a saját életét, vagy ebben az ember, aki depressziós volt, vagy még talán mindig depressziós, soha nem lehet biztos? Én bízom benne, hogy kézben tudom tartani, tehát most azért már évek óta elég jól kézben tartom, de mindig vékony jégen járunk, és mindig történhet valami, ami visszavet. Úgyhogy
Úgyhogy a nagy esküt nem merem letenni arra, hogy én velem nem fog előfordulni többet, hogy be kell feküdnöm egy kórházba, mert annyira rosszul vagyok. Eszter, köszönöm, hogy itt volt, köszönöm, hogy ezt a mai estét nekünk szánta. Remélem, hogy a nézőinknek is, de nekem feltétlenül sok tanulsággal szolgált ez a beszélgetés. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Kérem, ne feledkezzenek meg feliratkozni, legyünk minél többen, ezt szoktam szorgalmazni, ezúttal is szorgalmazom, és akkor legközelebb a jövő csütörtökön visszajövök. Viszontlátásra! Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a Kapszulás Dauegberts Omnia kávé.